Évente 200 000 illegális bevándorló érkezik Franciaországba, közülük a legtöbben Párizs külvárosában telepszenek le. Közel a repülőtérhez a párizsi agglomerációban fekvő kisváros Sevran az egyik célállomás. A néhány 10 000 fős településen 78 különböző nemzetiségű állampolgár él. A városka polgármesterével egy párizsi kávézóban találkoztunk. Stéphane Gatignon, baloldali politikus. Volt olyan időszak, amikor nem telt el nap a városunkban, hogy ne lövöldöztek volna. 2009-ben vetettem föl először, hogy vessék be a hadsereget. Ha a francia katonák a világ bármely pontján, például Maliban képesek rendet vágni, tegyék ugyanezt itthon is meg. A kék sisakosokhoz hasonlóan nekünk is szükségünk lenne békefenntartókra. Gondolták volna, hogy néhány kilométerre az Eiffel-toronytól szabályos bandaháború folyik. Az a csoda, hogy a turistáknak még nem előírás a golyóálló mellény. Laurent Oberton azt állítja, a francia külvárosok mára elgettósodtak. Amikor Sárközi belügyminiszterként lecsőcselékezte a rendőrökre támadó bevándorlókat, a francia elit felháborodott. Mi lenne, ha kimennénk most a külső kerületekbe? Ezt nem tanácsolnám. Mi franciák sem merészkedünk már idebe. Persze erről nyilvánosan senki nem beszél. Pedig azok sem teszik be a külső kerületekbe a lábukat, akik közben azt harsogják, hogy éljen a multikulti. Párizs egy csodálatos metropolisz. Előtte azonban vissza Strasbourgba, a múlt héten itt hagytuk abba. A külvárosi fiatalok vadozással múlatják az időt, nem bánják, hogy felvételt készítünk róluk. A bevándorlók egymás között így emlegetik a strasbourgi lakótelepet. A banda tagjai gyűlölik a rendőröket, épp ezt fejtegették, amikor a helyszínen megjelent egy szociális munkás, szintén bevándorló. C'est quoi ces clichés-là? Vous allez rester toujours dans ces clichés-là? Que viennent les gens, ils vous filment? Pour montrer que vous êtes vraiment des bons à rien? Non, non, vous filmez pas ça. Pour nous mettre des clichés à chaque fois, dire que les petits arabes ou les petits étrangers, les kosovars ou je sais pas, ils font la merde dans le quartier. Vous laissez filmer comme ça. Köszönjük, ezek után nem hagyták. Efface. Non, efface, Oui, c'est on efface, ça va. Efface, non, efface devant nous. Ok. Eddig sikerült rögzítenünk az eseményeket. A fiatalok ránk támadtak, el akarták venni a kamerát, köbdöstek, rángattak, majd a kvaddal el akartak ütni. Azzal fenyegettek, nem jutunk ki élve Bagdadból. Amikor a banda belső vitáját kihasználva megpróbáltunk lelépni, kőzáporral kényszerítettek megállásra. Végül a banda bölcsek egyelmezett meg, nem akart balhét, nem akart feleslegesen a hatóság látókörébe kerülni azzal, hogy tévéseket vegzálnak. Szerencsénk volt, így legalább az első néhány snittet sikerült szuvenírként megmentenünk. Az elzászi város bevándorlók lakta negyedeiben mindennapos az erőszak. Ezt a strasbourgiak a bőrükön érzik. Laurent Oberton néhány óra leforgása alatt több száz példányt dedikált Strasbourgban az eladási toplisták élén álló kiadványából. Azt meséli, a franciák és a bevándorlók között mára mindennaposak a területi viták. A bevándorlók arra a negyedre, ahol élnek, úgy tekintenek, mintha az a sajátjuk lenne. Semmilyen eszköztől nem riadnak vissza, hogy kiszorítsák azokat, akiknek szerintük nincs helye közöttük. Kezdünk ismét úgy élni, mint a törzsek. A törzsfőnök, a bandavezér minél nagyobb területet akar magának kiszakítani a köztársaság testéből. Közben a francia igazságszolgáltatás nem lép megfelelően. Ítéleteivel inkább bátorítja a bűnelkövetőket. Ez pedig ismét Párizs. A Sacré-Cœur közelében szállunk ki a metróból. A megállóban nem lenne nagy kunst kábítószert vásárolni, nekünk is kínálgatják. A metró bejáratánál terítik az anyagot a dílerek. Első látásra káosznak tűnik, pedig ez maga a szervezett bűnözés. Látják, a megfigyelő pontokra őrszemeket állítanak. Megtérül, a rendőrség úgy számol, egy díler errefelé naponta átlagosan 400-500 eurót keres. Miért is? Marokkóban alig néhány száz euróba kerül egy kiló marihuána. Párizsban kimérve ennek legalább 10-szerese a piacon. Ilyen rövid idő alatt ennyi pénzt a világ egyetlen tőzsdéjén sem lehet keresni. Már csak az a kérdés, mekkora a lebukás kockázata. Marine Le Pen szerint a nullával egyenlő. Vannak ugyanis olyan negyedek, ahová a járőr már be sem teszi a lábát.
Ezek az úgynevezett no-go zónák. Sajnos hatványozottan nő Franciaországban a no-go övezetek száma, ahol a hatóságok képtelenek érvényt szerezni a köztársaság törvényeinek. Több 100 ilyen negyed van. Ezeken a helyeken a maffia, a drog és a fegyver az úr. Aki nem látja, hogy a bűnügyi térkép és a bevándorlási térkép fedi egymást, az egyszerűen vak. Ma már sajnos az sincs érvényben, hogy a külföldi elkövetőket legalább kitoloncolnák. Errefelé a kamera a legfőbb ellenség, pedig van belőlük bőven. A rendőrség telepítette őket, a párizsi kapitányságon Monjean parancsnok meg is mutatja, hogy működik a rendszer. Ez a központ. Ha kell, innen irányítja a rendőrségi akciót a prefektus, vagy az esemény súlyától függően a belügyminiszter, esetleg személyesen a köztársasági elnök. A rendőrség által telepített 1200 kamera képein túl mi ebben a központban látjuk a párizsi tömegközlekedési vállalat és a vasúttársaság kameráit is. Ez egy nagy rendszer. Így összesen mintegy 10 000 kamerával biztosítjuk Párizsban és a külvárosokban a közrendet. Lenyűgöző kamera arzenál. A joystick segítségével a központban dolgozó kollégák közül bárki szabadon eldöntheti, mit szeretne közelebbről is szemügyre venni. A diadalift tetejére több kamerát is telepítettek. Là-bas, tout au fond, c'est la Concorde, qui est placée à 2500 mètres. Ici, à 2,5 km. C'est le plus fort zoom de France. A kamera segítségével akár az autó rendszámtáblája is beazonosítható, sőt a Montparnasse torony ablakán is bekukucskálhatunk. A belügyminisztérium a rendőrség karcsúsításával párhuzamosan döntött a térfigyelőrendszer kiépítéséről. Azóta vannak, akik kamerával járőröznek. Így olcsóbb, állítólag hatékonyabb is, és persze nem utolsó sorban biztonságosabb. Kamerafelvételek alapján könnyebb a dílereket is tetten érni, lebuktatni. Épp ezért előszeretettel rongálják maszkos fiatalok a rendszert. Egyszerűen bekenik festékkel. A francia fővárosban egyre több az erőszakos bűncselekmény. Íme egy másik sokkoló jelenet. Jól látszik, ahogy a férfi a metró alá löki a peronon várakozó utast. A térfigyelő kamerarendszer a nyomozók munkáját is nagyban segíti. Például nyomon követhető, merre menekül az ékszerboltot kifosztó fegyveres elkövető. Ráadásul felvételeinket 30 napig archiváljuk. Így könnyen visszakereshető az is, pontosan kik és mikor jártak a bűncselekmény helyszínén. A 10 000 kamerából álló rendszer segítségének köszönhetően a bűnözők menekülési útvonalát is könnyebb feltérképezni. Itt épp egy menekülő motoros csípnek fülön. A robogós elkövetővel néhány órával később a szomszédos kerület fogdáján futottunk össze. A kerületi rendőrkapitány kalauzolja stábunkat. Az elkövetők között feltűnően sok a fiatalkorú. A leltárba vett személyes tárgyak között egy bolgár útlevél, ritka, általában nincs náluk személyes irat. Előszeretettel hazudják azt, hogy még nem töltötték be a 13. életévüket, így próbálják meglassítani az eljárást. A francia szabályok értelmében kiskorúakat nem lehet kitoloncolni, pedig vannak bizonyos bűncselekmények, melyeket tipikusan roma gyerekek követnek el. Ők néhány éve jelentek meg a fővárosban. Mindenféle felhatalmazás nélkül petíciót szeretnének aláíratni, és közben kizsebelik áldozataikat. Emlékeznek hasonló jelenetre múlt heti adásunkban? Ezek a fiatal lányok is ki akartak minket zsebelni. Több alkalommal is összefutottunk velük. Íme módszereikre a bizonyíték. Ezt már a rendőrség kamerája rögzítette. Itt Párizs történelmi belvárosában sok zsebtolvaj dolgozik. Elsősorban a mobiltelefonra és pénztárcára utaznak. Vannak persze olyanok is, akik sajnos az erőszaktól sem riadnak vissza. Földre teperik áldozatukat, és ha kell, viszik az egész táskát. Sajnos az utóbbi időben egyre több késes támadóval van dolgunk. Vannak persze kis százalékban ügyeskedők is, akik leszeretnék cserélni a telefonjukat, és ezért azt hazudják, hogy ellopták. Őket azonban a kamerarendszer segítségével hamar le lehet buktatni. De hova riasztották közben a tűzoltókat? Arról már egy hete is beszéltünk, hogy az elővárosokban nemzeti sport, hogy kukákat és autókat gyújtanak fel. Jó kis csapda, kicsalogatják a rendőröket, majd alattomosan rájuk támadnak.
stábunk járőrözni indul, persze nem a peremkerületekbe. A fiúk azt mesélik, itt maximum abból van forgalmi fennakadás, ha a muszlimok az utcán imádkoznak. On a entendu qu'il y a un différend sur le 13e. Ok. Des gens qui se disputent. Végül nem volt szükség erősítésre. Franciaországban egyébként ma már kétszer is meggondolják az egyenruhások, üldözőbe veszik-e a menekülő elkövetőt. Jól tudják, ha menekülés közben esetleg balesetet szenved és meghal, az tuti zavargásokhoz vezet. Mi a helyzet az úgynevezett non-go övezetekkel? Én, aki korábban Párizs külvárosában, Saint-Denisben is dolgoztam, bizton állíthatom önnek, hogy ilyen övezetek nincsenek. Persze kár tagadni, vannak esetek, amikor a rendőrségi beavatkozás nem történik meg azonnal, inkább a fajsúlyosabb ügyekre koncentrálunk. Ráadásul a bevetéshez idő kell és megfelelő felszerelés, ezt nem tagadom. Ha kell, mi bemegyünk a legdurvább negyedekbe is, csak nem egy egyszerű járőrautóval, hanem állig felfegyverkezve. Ha bemegyünk, előre okosan meg kell terveznünk azt is, hogyan jövünk ki. Azt sem tagadom, hogy ezért nagy árat fizet a rendőrség. Az akciók során sok kollégám megsérül, de ez minket nem rettent meg. Franciaországban rengeteg a visszaeső. Laurent Auberton irigykedve emlegeti a pozitív példák sorában az Egyesült Államok mellett Magyarországot, ahol létezik a 3 csapás törvénye. Igaz, a franciáknál így sincs elég börtön. A franciák túlságosan toleránsak. Ez már beteges. Börtön helyett a 60-as évek óta alternatív módszerekkel próbálkozunk. Ezek mind megbuktak, de nem ismerjük be. Az Egyesült Államok mindeközben börtönöket épít. Mi nem. Ennek persze kommunikációs okai is vannak. Hogy néz neki, hogy a politika a javuló bűnügyi statisztikák ellenére fegyházakat épít? A bűnügyi statisztikák valóban biztatóak. Tavaly csak Párizsban 4500 dílert kapcsoltak le, 7 tonna marihuánát és 200 kg kokaint foglaltak le. Sevran zöldpárti polgármestere mégis legyint. Szerinte a piac ezt meg sem érezte. Marseille-ben, Lyonban és a párizsi agglomerációban mindennaposak a bandaháborúk. Egyre több az ártatlan áldozat. Azok a fegyverek, amelyeket a balkáni háborúban használtak, azok egy része sajnos nálunk landolt. Volt arra is példa, hogy ezek a lövedékek célt tévesztettek, és az egyik osztályterem falába fúródtak. Az iskolában? Igen, az eltévedt lövedékek. Ez egy alsó tagozatos osztállyal történt óra közben. Fényes nappal? Igen, fényes nappal. Franciaország éves szinten körülbelül 115 milliárd eurót költ arra, hogy biztosítsa a közrendet. Ez a magyar költségvetés duplája. Valóban nagyon kockázatos a külvárosok közbiztonságáról könyvet írni. Ha nyilvánosan a sajtóban nem beszélnek erről, azt hiszik, a probléma nem létezik. Ha pedig én kimondom, hogy mégis van, akkor rasszista vagyok, és könnyen le is nácizhatnak. Ugye milyen ismerősek a módszerek? Csak azért, mert valaki azt állítja, hogy a bűncselekmények 2/3 bevándorlók követik el. Constantinople, now it's Istanbul, and Constantinople, been a long time gone. Constantinople, now it's Turkish delight on a moonlit night. Every gal in Constantinople.